Sziasztok! Ez pedig a Stálkönyvhely sorozatom első epizódja, amiben kajákat fogunk csinálni, mint ahogy ígértem Harvest Moon döntőba. Ezt egy brutálon veszem fel, mint. Na, ezt a mapot én csináltam saját kezűleg. Mert nehogy ezt így letöltöttem, hát ezt a kapcsolós megoldáson is mutatom, ezt hogy anélkül megcsinálni. Nem a szépségre törekedtem, csak hogy lejjebb kinézetem. Na, akkor vágjunk is bele. Az első étel, amit készíteni fogunk, az pedig a... Az pedig a sült magyarul. Na, az az első feladat, hogy el kell lenni magyarul. Amíg faszom se tudja, hogy még a magyarul, de nem. Igen, jó. Lehet, hogy nem lesz érdekes ez a sorozat, de... Majd ha beszállharom, majd akkor érdekesebb lesz. És ezt a kajákat majd el fogom raktározni abban a nagy cserébe, amit fel fogom a szekrénybe beírni. Na, szépen minden visszasültetünk. És hogyan kell csinálni? Ehhez előveszünk a jó öreg ne is receptes könyvet, mert nem nekem ez a receptes könyvem. És itt van. És... Hol van? Jó van. Jó van. Hol a rákod? És csinál. Sőt. Na, amit fejből tudok. Na, hogy láthatjátok, hogy szépen megvan az egész csinálva, ilyen nagyon tuppantott. Na, és hogyan kell csinálni? Hát ki? Már meg kell sütni. Szóval várunk. De addig csinálj a következő ételünket, ami pedig egy kenyér. Kenyér. És kenyeret búzából kell csinálni. És szerencsére van nálam. És azokat a kajákat meg is jegyezhetitek magatokra, hogy kell csinálni. Addig a másik tervezett cuccot csináljuk, a tésztát. Ez pedig így láthatjátok. És a vajat pedig heavy cream. Vagy vajhút, igen, vajhút. És akkor csináljuk heavy cream, mixing bowl és tej. A bacikák az őket nem keres. Nem ott hűlt. És ezért menjünk el vodkára. Közben kisűzenek a fát. És ezért betesszük a hálatos kajás csendbe. De menjünk el vodkákat keresni.
Jó, mégsem fog bocikákat keresni velem. Jó, akkor hol felejük. De hát lesznek ilyen oddolások, hát most mi? Hát csak elbasztam a mappot. Univán. Na, vissza is jöttünk a házhoz. Közben itt hallom, hogy már majd a készen magyarul. De effektíve csináljuk a következő ételünket. Én vissza kell írni azt, hogy HVSK. Jó, nem lesz az érdekes ez a rész se, meg az egész se, mert na, sajt. Akkor itt van például. Na, akkor csináljunk vajat. Jó, csinálunk vajat. Heavy cream. És ez pedig mixing bowl és tej. Szerencsém. Nincs nálam mixing bowl. Jó van. Van egy. Istenem. Ó, ne idegesíts. Akkor bemegyünk vissza. Vegyünk aztán a mixing bowl-ot, legyártom a vezelet. Nem megy, nem megy. Na, attolj már, hülye gyerek. Megkeres. De úgy hallom, kész van magyarul, és ezért mehet be a kenyér. Na, kaját, amit terveztem, is csináltuk. És ezt a nagyobb kaját pedig nem tudom... Na, akkor mixing bowl. Jaj, bassz. És ezt szépen összekraftoljuk. Heavy cream. De hát ezt bízunk is. Na jó, hát mondom, nem lesz egy nagyon effektív rész. Na, akkor... Most megvan a heavy cream, csináltuk. Olyan. Sóból kell, ami vizes vödör és pót. Még nem készülök fel. Szóval meg akarom keresni.